is igaz, amikor ilyen kibaszott hideg decemberi éjszaka van. Persze ilyenkor általában nem a szabadban szabad fesztetni a rugó, sokkal inkább a jó meleg szobában, miután megittem egy vagy három italt. És ha már a jó melegről beszélünk, egy dologban egészen biztos vagyok, ma este, vagy ma éjszaka, vagy majd pár órával később, ahogy fordul a föld, a Copacabánál nincs ennyire hideg. De ha a szíved szar a penge, attól nem érzed magad jobban. A kocsiban bomba robban, tudom én, erős vagy persze. De ha a fejedben ott van a fegyver, vagy a fegyver csörében nézel, ott már semmire nem még nézelés. Hiába vagy gazdag, ha az égére leszavaznak, kocka el van tetve, de meg a földön át, de nem válod már. Hiába vagy ügyvéd, aki a köldényen fölmenni, senki se folyó álló, és azt mondod a végül álló. Halálugrás végén, túlvilági tévé vagy, rólad szólnak a hírek, de elmondta a sajtó, aki a pokol királyúkni, annak balra a második ajtó. Szentélyben színegye már.
és az jelenti a rangot. Mennyire állat az autó, mekkora